Most ezek tulajdonképpen az összes ilyen talpas szobrom, mint például ez is, ez a Mozgó világ címet viseli, összes talpas szobrom a kelet-európai létérzésekhez kapcsolódik, tehát a talp motívum, mint a kommunikáció motívuma, vagy az ember jelképe, azért kapcsolódik össze a valamely más tárgyakkal, hogy közölje a kelet-európai létnek a mienségét. Ezért ezek a munkák tulajdonképpen most már elvesztették aktualitásukat, mert elmúlt az a kor, amelyben ezek érvényesek voltak, ugyanis ezek mind abban a szűkített szabadság időben készültek, és ez sehol máshol a világon el nem készülhetett volna, csak itt Kelet-Európában. Az alternatív művészet és a hivatalos művészet között egy mondatban meg akarjuk határozni a kapcsolatot, a különbséget, akkor azt mondhatjuk, hogy a hivatalos művészet kelet felé figyelt, az alternatív művészet pedig nyugat felé. Na most nagyon tulajdonképpen már mindenki tudja, legalábbis én azt gondolom, hogy az úgynevezett alternatív művészet nem teremtett semmiféle kultúrát, mert elszigetelt maradt, és csak nagyon kevés szálon tudott bekapcsolódni a kelet-európai kultúrába. Például egy jó magyar művészről, aki az alternatív szférában dolgozott, sokkal többet tudnak a világon, mint Magyarországon. Ugyanez mondjuk gondolom, hogy Csehszlovákiában is érvényes, mert ott ugyanilyen erős megszorítások között működtek a művészek. Most nagyon szomorú, hogy rengeteg sok jó művész elhagyta az országot ebből a helyzetből következően, és kevesen maradtak itt. Az ifjúság, aki ugye még nem ment el, mert nem kezdett el még dolgozni, az ifjúság például semmit nem tud arról, hogy a 70-es években mi történt. Ez elképesztő, és ugyanakkor mégis ők is az alternatív kultúrához akarnak kapcsolódni. Most hogy tudják ezt megtenni? Úgy, hogy az információk visszajönnek nyugatról, vagyis hát a világból visszajönnek, és hát keverednek, vagy átalakulnak, és egy valamilyen sajátos módon visszaszivárogva termékenyítik meg az új generációt. De eközben továbbra is fennáll az, hogy nem nagyon tudják, hogy ki volt Szent Jobbi Tamás, hogy ki volt Halász Péter, vagy hát a csehszlovák alternatív művészekről meg szinte azt hiszem semmit nem tudnak.